Hogy a Ja, igen, hogy ne rázzon meg. Persze. A te je uspel că umblă pe afară. Că îi place și umble Hát cu nem nagyon, ezek már nem maradtak mögé, nem tudom, hogy eltűntek az országból, és az 20-as években építették ezeket, akkor csinálták. Eltűntek ezek. Eltűntek, nincsenek. Egy pár motort még én is találtam most nemrégen egy motort hozzá. Ő is mostan innen Magyarországon vitt egy motor. Szent Királyok, nem? De Szent Király, de a Szent Király. Szent Király? Imre, da. Varga Imre. Igen. Igen. Na ott volt még egy motor, Igen, nem nagyon van, nincs motor. Cserétek? Úgy, csere meg még adott. Még. Ai dat și Da. la schimb și diferit. Ezt ő Jó, kérte meg már telefonon tőlem, valaki Tessék? megkérde Romániából ezt a te. Ei, mink voltunk. Igen? Igen. Ezt megkérte. Nem is tudom mennyit mondott. Zice că noi am sunat la telefon de asta. Noi am sunat. Numai eu pot să sun. Csak őket érdekel. Pentru așa ceva numai eu pot să sun. Az ilyen mez. Hai, super. Volt egy ilyen ember, aki 15 000 eurót ígért érte, és volt egy olyan, aki 50 000 eurót kiígért érte. Ilyen is volt. De nem Romániából. De onnan. Onnan már 3-an hívtak. És itt trei. Nem tudom, hogy kik.